nyár elején adták át ezt a szabadegyházi csirketelepet. Részben felújítás, illetve új istállók átadására került sor. Mit tette indokoltá, hogy beruházzanak ekkora nagyságban? 2007-ben egy olyan probléma állt fenn, hogy alapanyagi ellátottság veszélybe került, és úgy láttuk jónak, hogyha saját telepeket is vásárolunk, ezáltal maga az alapanyagi ellátottság biztosítva van. 2007-2008-ban néztünk bővítésre alkalmas telepeket, amiket meg tudunk vásárolni, illetve azon fejlesztéseket, beruházásokat, bővítéseket tudunk végrehajtani. Szabadegyházai telep, ahol most vagyunk, ez volt az egyik, emellett van másik 3 telep. Erre a beruházásra sikerült pályázatot is találnunk, illetve a támogatást elnyernünk, ami 2009-2010-ben megvalósulásra is került. Maga a telep, amikor megvásárolta a cég, akkor olyan 40 000 darabos állatférőhellyel rendelkezett, a beruházás után pedig ez már 110-120 000 darab csirke befogadására, illetve felnevelésére alkalmas telepé vált. Itt több istálló is zöldmezős beruházásként készült el. Milyen szempontok alapján választották ki azt a technológiát, illetve az istállónak a típusát, formáját, amin alapján végül is döntöttek? Elsődleges szempont volt a gyors és egyszerű felépítése, illetve a takaríthatósága, valamint hogy az állatoknak a tartása megfelelően történhessen ezekbe az istállókba. Most már lement több turnus is a nyár eleje óta, és hát akkor az ügyvezető tulajdonos azt nyilatkozta, hogy ezzel a technológiával mintegy 10%-ot tudnak a költségeken spórolni. Mennyire jöttek be ezek az elvárások? Közel azonos eredményeket tudtunk elérni, mint amennyit vártunk ettől a technológiától. Mire kellett odafigyelni, hogy azért ez meg is valósuljon? Mivel hogy ezek teljesen zöldmezős beruházások, teljesen új technológia, nagyon figyelni kell, mert azt lehet mondani, hogy az első turnus még egy tesztüzemnek tudható be, ahol figyeltük, hogy a beállítások megfelelőek-e, az illesztések, rögzítések megfelelőek, illetve a mostani időszak, ez egy ilyen átmeneti időszak, amikor megyünk bele így a téli turnusba. Itt a beállításokat újra kell finomhangolni, úgymond, a szellőzésen kell állítani, illetve a kompjútert kell megnézni, hogy rendben működik-e. Önök már nem az első istállót építik az országban, illetve a világban, de egy ilyen típusú istállónak az építése azért más kihívást is jelent. Igen, ez más kihívást is jelent, hiszen eleget kell tenni azoknak a állattartással szembeni követelményeknek, amiket a szabványok előírnak. Gondolok itt a takaríthatóságra, a technológiának a felszerelhetőségre, befogadására, illetve a hosszú távon a gondozásmentességre. A mi cégünk kimondottan arra figyel, hogy ezeknek a követelményeknek megfelelő épületeket egyedi megrendelésre legyártson és szállítson és szereljen. A gyártás maga az a belgiumi anyacégünknél történik, kimondottan méretre és megrendelésére. Itt jelenleg 4000 négyzetméter épületet építettünk fel, ennek a technológiának a figyelembevételével. Egy nagyon innovatív, organizott szerkezetünk van erre az állattartásra, ami mindenképpen azt vetíti elő, hogy komolyabb igénybevételeknek is ellen tud állni. Azt emelném ki, hogy mossák a szerkezetet, az állatoknak megfelelő körülményeket kell biztosítani, ehhez nyújt egy megfelelő megoldást a frizomat, ami gyakorlatilag organizó szerkezetet jelent alapanyagban, tehát utógondozásra nincsen a későbbiekben szükség, tehát bőven ellenáll az itteni magas páratartalomnak, ami az istállóban van. Voltak itt speciális igényei az építtetőnek, a termelőnek? Igen, természetesen voltak itt is, mint minden építkezéseken meg kellett oldani a különböző felmerülő problémákat. Cégünknél, mivel előre kitalált sorozatgyártott termékről van szó, előre ismerjük minden centiméterét, én azt gondolom sokkal könnyebb megtalálni a problémákra a megoldást, sőt a megoldás megvan, csak ki kell választani a megfelelő kivitelezést. Most éppen az istállókat takarítják, és úgy néz ki, hogy nagyon szépen ki lehet takarítani az egészet. Igen, ettől egy kicsit az elején én féltem személy szerint, hogy a takarítása hogy fog megvalósulni, de egy egészen profi takarító brigád végzi a telepeknek a takarítását. Mikorra jön a következő állomány? 2 hét múlva. Mennyi kis csirke jön majd ide az istállókba? 115 000 darab csirke.